Március közepén az ember a gyümölcsfákat metszegeti. Megesik, hogy azt látja, hogy a földben felejtett hagyma lejjebb fúrta magát az anyaföldbe, és harsogó zöld szárakat eresztett. Kiültette? Nem tudjuk. A történészek is bogarásszák, hogy a szabadság hagymáit kik és mikor ültették el a magyar nép televényében. Azt nem tudom, hogy ki és mikor ültette, de hogy a miniszterelnök úrnak bőven van hol dugványoznia, az biztos. Még a barátainak is. Hogyan is van a birtokkal a dolog? Hát a szőlőbányákkal? A lány sem tudta, amikor befogta a háromszínű szalagot a hajába, s fiatal jurátusok, a márciusi ifjak sem tudták, mit tesznek, amikor 166 évvel ezelőtt egy borongós reggel nekiindultak. Megfejtetetlen titkok ezek, hölgyeim és uraim. Egy dolgot tudunk csak, mert az írva van, hogy úgy van az Isten országával, mint azzal az emberrel, aki magot vet a földbe. Akár alszik, akár viraszt, s éjszaka van vagy nappal, a mag kicsirázik és szárba szökken, maga sem tudja hogyan. Árgyélus vadarat lőttem vezérlő fejdelmem. Turul ez, ha kicsi nyis még. Ez nem az a pillanat, amikor ünnepi beszédeket mondunk, hanem az, amikor harcba hívjuk a demokratákat egy nyugatos világért. Ezer éve erről szól ez az ország. Mi vagyunk ma a legegységesebb ország Európában. Megértettük, hogy két dolgot nem bocsát meg a történelem, a gyengeséget és a gyávaságot. Olyan időket élünk, amikor a gyengéknek és gyáváknak nem osztanak lapot. A gyenge és gyáva nemzeteknek nincs jövőjük. Hát nekünk sem nagyon. Hová is lett a magánnyugdíj megtakarításunk? Reaktorra ment a stadionra? Kell az a békés öregkorhoz. Reaktor nélkül tapottat sem focizunk. A magyar nemzet saját sorsát mindig a saját kezében akarja tudni. Hogyan került ez a vágy a szívünkbe? Senki sem tudja. Talán a rezsicsökkentés. Nem azért álltunk politikusnak, mert autófényezőnek már nem jó lenni. Akik politikusok, azoknak nem az a dolguk, hogy álmodozzanak. Van egy álmom, és a szívem a nemzetért dobog. Uram, magában egy szívsebész veszett el. A nemzet pedig jobban teszi, ha nem markolásza a sorsát, hanem fordít rajta egy nagyot. 6.